Revelio. Még feljebb. Hát fönt. Revelio. Incendio. Revelio. Ez az obszervatórium akar lenni? Off on another adventure, are we? Ha, itt is van egy ilyen szekrény. Oké. Ja. Nem merek ugrálni a térképen, mert annyira érdekel, hogy mi hol van eldugva, hogy egyszerűen teleportálgatok, akkor lemaradok az izgalmas dolgokról. Revelio. Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential in my opinion. An eager, positive, and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do? Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. Megkérdeztem igazából, hogy mióta tanított a Hogwartsban, mondta, hogy 7 gyors éve, vagy 7 elillanó év telt már el, mióta tanít, és hogy ő úgy szórakozással szeret igazából, hogyha jól értettem, tanítani, mert hogy őt nem így oktatták, és te elmondott mindenféle dolgot, hogy mi kéne az oktatásba, ahhoz, hogy jobb legyen a tanítás. Most ez a való világra akart reflektálni, vagy csak a játékban volt valami? Itt van a csontváz, igen. Ah, a rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Ups. Hát egy reparót azért csak oda teszünk. Reparo. Accio.
Ja, azt hittem a macskával kell valamit csinálni, hogy menjen tovább. Jó, nem baj. I wonder if you might be able to help me with a small, project. Na, ez is küldetést ad. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Surely you're joking. You can't possibly be afraid of a puffskein. It may seem irrational to you, but my experience with them has been most upsetting. They eat bogies, you know. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. What sort of plant Elvileg van should I valami expect titkos in the hidden herbology folyosó, corridor? amit I a haven't a régi clue. herbalista Have you seen the kinds of plants rejtett el, Professor és hogy ott Garlic most már grows? vérveszélyes növények If the vannak, és previous professor azért was küld oda, anything mert like gyávának her, nevezik, és most I'd hozzak imagine nekem they're not vissza exactly egy harmless. veszélyes növényt, hogy be tudja Very mutatni a well. If többieknek, I'm hogy in ő the bátor area, volt és ott perhaps I járt. shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Revelio. Egy újabb mellékküldetés. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Accio. Azt mondja, hogy ez a festmény egy fiatal árváról készült, Iliusról, aki arról híres, hogy egy egész falut megmentett egy seregnyi dementortól és sötét varázslóktól, és a sötét varázsló Razdian, nem tudom ki az, azzal, hogy egy egérpatronus teremtett. Revelio. A sárkány, és itt volt hátul, ide There's jelezte the valami. fountain. I'm getting closer. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Megint egy küldetés, de durva. Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. would I do ne. Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Vannak azok a kis kulcsok, amik voltak az első részben a filmben,
ami közé a cikkeszbe volt azt hiszem rejtve, vagy ilyen cikkeszes volt az egyik kulcs, és most visszajöttek ezek a kulcsok a kastélyba, és ha minden igaz, akkor hogyha azokat elkapom, akkor a lehetséges, hogy azokkal lehet nyitni majd az ajtókat. És erre hívta fel a figyelmet a lányzó, hogy most értek vissza. Why would Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Surely you will be trying to complete the challenge as well? I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Hogy különös hangot I adnak. hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, Revelio. I'd love to know what you find, if anything. Hogy ilyen hangokat adnak ki a kulcsok, és abból lehet tudni, hogy ott vannak a környéken. És az a csillagász toronyban van az egyik. Amiről a lány tud. És akkor valószínűleg azért van, hogy megvan számozva, hogy hányas szintű a zár, hogy olyan kulcsot kell elkapni. Revelio. Talán őt nem lehet, professzor asszony nem lehet zavarni. Jó. Értjük. Az a fura, hogy akkor lehet, hogy bokorban, ami mozog, az a... Ugye elvileg ugye volt a szobor, az ott miatt fent. Ja, bagoly. Accio. Megpróbáltam azért. Revelio. Na, visszarakom az előző melléküldetésre. Ezt megcsinálom, hogy szépen haladjak. Azt mondja, hogy nem. Ez a Servant Marcus. Revelio. This stairwell looks promising. Reparo. Ja, nem az a mágia van nálam. Lumos. All of my siblings have gone off to work for the ministry. But I'm not... This looks like the portrait from the map. And where's the treasure? Revelio. Accio. There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Revelio. Valamilyen Arthurnak a köpenye. Nem tudom, mi van. Revelio. Ezt vissza kell vinnem. Protego.
Revelio. Revelio. És vajon ezeket a kulcsokat kijelzi-e? Az most felmegyek a toronyba. Úgy tűnik, hogy ki. Mert hogy ebből nem derült ki, bocsánat, csak Revelio. a kék cuccokat hallom ilyen suttogóan. Az az ősi mágia. Accio. Hát akkor bárhogy szakintható. Ja. Lumos. Incendio. Én megpróbáltam. Revelio. Ott van bent valószínűleg. Vagy legalábbis ott van bent egy virág, az, vagy pillangó, az biztos. Majlekkel, vagy mi az. Ja, visszaviszem akkor a küldetést. Doubt there's ever been a headmaster. How nice to see you, my young friend. Ja. Benéztem valamit. Még feljebb. Revelio. Accio. I don't know what Madame Kugawa sees in the Made any progress with your treasure map? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Ah. És a Weasley irodájába kell bemennem, ha jól értem. Revelio. Akár mégis volt az. Ez az asztrológiai?
What are you up to now? Revelio. Repülőkulcsot kéne keresnem. Ez mi? És miért világít? Lumos. Incendio. Revelio. Még följebb? A Daedalian key. Oh. I wonder where it might lead me. És követni kell. Accio. There's the cabinet. How do I get this key in there? That's it. Bele kell ütni. Ez mi? An old coin. Perhaps Nelly knows what it means. Revelio. She's always showing off about her puppy. Az visszamegyek akkor az udvarba. Azt mondta a karakterem, hogy talán a Csajci tud róla valamit. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as crime. Revelio. That youngun's now a teacher, isn't it? Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nelly. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. Ja, ez nyitja. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Slytherin house chest. És akkor most, hogyha a Slytherin, mármint hogy a Mardekár házba lemegyek, akkor gondolom ott az, amit láttam, ilyen láda. Szóval is volt, itt volt valahol a... Nem, akkor ebbe. Ott van. Hogy a legtöbből csak bele kell dobni, és akkor kapok valami token, vagy valami tárgyat cserébe. Ez itt volt rögtön az ajtóba. Amit próbáltam fontosan kinyitni, ez az. This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Hát ide kell pár. Jó, tehát ez ilyen ultimate collectible, tehát mész végig a városba, vagy a Roxfordba, azt gyűjtöd őket halomra. Szép, szép. Revelio. Oké. Na, akkor következő küldetés. Ezekben majd úgyis belebotlak, úgyhogy ezt nem fogom úgy direktbe keresgetni. 16 darab van. Jó, megyek ide, ez egy új spellt ad. Az Expelliarmus, az szerintem a lefegyverző bíbáj lesz, ha jól sejtem. Revelio.
Na, mutasd már, menjek. Handy resource indeed, your field guide. Na, ebben a toronyban volt a... Totál meg vagyok kattanva. Nem ott volt a pár bajos csávó? Abba a toronyba? Ó, este lett. Revelio. Fú, ezt a tornyot debutálni fogom. Na. Mi volt az ang? Ó, itt egy kulcs. You can't imagine how inconvenient. Ez jó lesz. Incendio. Revelio. I've always said that travel broadens. Incendio. Revelio. Ha. Ugye fölöttem van az ajtó. Át a másik toronyba és ott jobbra. Ez megvan, itt van egy híd. Igen. Revelio. Itt lesz valahol egy kulcs. Hopp, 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 hopp. Accio. Az ott mi? Incendio. Accio. Incendio. Ó, tehát fölfelé is kell nézni. Ó, de gyönyörű. Revelio. Accio. Lumos. Azt mondja, hogy az emelőbűbe kell, ez. Levioso. Revelio.
kulcs. Got it. Na, tehát... Igen, zárt ajtó. Incendio. Revelio. Akkor ez is valószínűleg egy kincses térkép lesz itt. Incendio. Accio. Levioso. Csak nincs még a varázslat, amivel... Revelio. Oké, valamilyen fekete sárkánynak az őshonos vidékét láthatjuk a térképen. Revelio. Levioso. Accio. Incendio. Tudod, biztos, hogy ki lehet nyitni majd. Revelio. Ja, nem mindegy, hogy mikor jössz. Értem, már ilyenek is vannak. Nyomok egy practice-t, mert ugye belerakta a tüzet, és nem tudom, hogy ez hol lehet. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio. Incendio. Levioso. Nicely done. Accio. Incendio. Good one. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. That's it. Az ott egy ajtó. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Revelio. Accio. Ez mit akar veled? Accio. Levioso. Incendio. Accio.
tudom egyelőre mit akar ebből kihozni. De most nyomok egy pár bajt. Hello, Lucan. Is the final round of Cross Wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. Most négyen That's the lesznek. Aha. spirit. A pirosokat meg az incendióval lehet áttörni. Aha. Tehát ja, hogy annak a szín... Jó, hogy meg van jelölve a színe. Incendio. You're better than that. Expelliarmus. Bringo. Incendio. Incendio. Vissza a mágiát. Itt már okosabbnak kell lennie, nem lehet csak spamolni. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Incendio. Levioso. Levioso. Hush now. Levioso. Nem jó gombot nyomtam. Óhajt, ezek fossá lőttek. Care to try again? Hogy ne próbálnám meg újra. Yes, I'm ready now. Ez a legjobb, amikor minden irányból varázsolnak, és kurulsz és lősz és... Levioso. Protego. Accio. Oldalba lőtt. Levioso. Incendio. Levioso. Bringo. Incendio. Nem volt elég közel. Protego. Azt a rohadt, ez a célzás, ez itt nem az igazi egyelőre, de legalábbis nagyon nem a megszokott. Oda nézek, valóban nem célos senkire, ellövi a spellt, persze nyilván arra lövi rá, aki nem abban a bubiban van. Very well. Good luck out there. Enni fog. Csak a dedikáció hiányzik. Mondom, a jobbra, balra. Kombok? Mi van? Ezt is értem, kombó közben nem lehet. Incendio. Accio. Levioso. Protego. Incendio. Descendo. Levioso. Act like a winner. Expelliarmus.
Nem tudom, hogy szedtem ki, hogyha az Ákióval nem lehet elvileg azt csebezni. Aha, jó. Ha közelebb húzom, akkor lehet csak tűzzel sebezni. What a victory! You've won the tournament! That was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Ja, azt mondja, hogy akkor tanulhatom meg, igen. Megyek a rejtett folyosóra, vagy folyosóhoz pontosabban. Ez nincs olyan közel. Azt akarom, megállítsam az itt. Aha. Accio. Levioso. Mert hogy itt van a jel egyértelműen, ez a ló, vagy unikornis, és ott van az unikornis jel. De hogy ezzel mit kell csinálni, ezt nem tudom. Megfagyasztani nem tudom a dolgokat. Lost to a new student? I didn't see that coming. Hát pedig... Revelio. Láttad volna, hogy ez jön. Na, azt mondja, hogy... Budi 1, Budi 2. Semmi. De te haverod tudta az alahomórát, akkor te miért nem tanultad meg, te? Érgya. Hát mindenhol belopakodnak, de egy szerencsétlen zárat nem tud kinyitni. Ahelyett, hogy Hermionét hozták volna ebbe a sztoriba. Mindenki itt csöpögött volna. Kapott volna egy kis ezét. Mai kornak megfelelő kinézetet. Kis miniszoknya, kis nem tudom, térzokni. Azért mindenkinek ez lett volna a main karaktere innentől kezdve. Kis kivágott blues, nem tudom. Tehát, hát gondolom nem lehetett eladni a Warner Bros. Nevében ezeket, úgyhogy nem lehet ilyeneket csinálni. Hát csinálnának belőle egy kicsit távol-keleti verziót, szerintem simán tolnák. She growing Punja's onion again. Ezt értem, de az a különös ebben a dologban, hogy...
Valaki, ha jól értem, epret hozott a... Ugye ez a Professor Garlic hozott epret az Eleanor Everley-nek. És hogy milyen kedves tőle, mert hogy nem csodálja, hogy a muglik ennyire szeretik. A többi meg majd egyszer. Revelio. Itt nőnek növények. Bármi meglepő. Időnként ki kell jönni ide, hogy leszedd a növényeket. Feltételezem, ezt akarja mondani a játék. Bár akkor minek vannak a magvak? Te csak tudsz valahol akkor ültetni. Vagy amit unlockolsz magot, azt tudod itt leszedni. Return leaves, oké. Ja. Ja, ez zárva van. Na, azt mondja, hogy... Ó, még ott lent elhagytam egyet. Nem lehet kiugrani. Ajajaj. Nagy a baj. Revelio. Megkezdem a küldetést. Itt valahol van egy titkos lejáró. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. Ja, bejöttem az órára. A little treat for your auntie. Nem erre gondoltam, az olyan quest. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Sikoltó kis gyökeret fogjuk most megtanulni. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Fülhallgató, vagy bedugják a fülüket fokhagymával? Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word. I wonder if hippogriffs like knotgrass. És megtanulunk valamit ültetni, ha jól értem? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you.
It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my staff. Aha, most tanulunk költözni, és akkor van valami... Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the Dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Oh. Tudjátok, hogy ez mit jelent? Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Valami kínai harapós salátát? Hello. Káposztát? Káposztát fogok a másikba találni, amire van valami... Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Mi van? Chomping cabbage. So hold L1 and tap R. Oh, genyó. Then tap L1 to use the tool. What? Yeah. Look at that. Mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and death. Igazából ilyen extra petet kaptunk a káposzta esetében, mert ha jól értem, akkor őt tudom magammal vinni, és kidobom, akkor ugye támad. I'll see you back in class. Revelio. Na, azt mondja, hogy... És kinyílt az ajtó? See you back in class, jó. Oké, ezt még letekerem. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits.
And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Thank you, Professor, but looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists like to say, tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Na. Quest complete, megint a második fázisból. Na jó, figyeljetek kis pajtások, mára ennyi lesz a játék. Igazából megint, én nem tudom, hogy mennyi mindent lehet ebbe felfedezni a játékba, de folyamatosan jönnek az új küldetések, az új helyek. Úgyhogy az lesz, hogy holnap folyt köv. Kedves néző, ha tetszett a tartalom, kérlek dobj egy kedvelést, és ne felejts el feliratkozni sem. Ha így teszel, a rendszer automatikus értesítést küld, ha újabb részeket vagy más játékokat töltök fel a csatornámra. Most pedig, ha szeretnéd a történetet tovább nézni, akkor nincs más dolgot, csak kattints a képen látható felső ikonra. Jó elvarázsolódást!